Mik a tanács, jóslat, aggodalmak? Gesztusaim élnek, míg meg nem halnak, s életemnek csak nézői a maiak. Messziről jön, s messzire megy az élet, s csak életez. Summája ezrekének, örök magyar határpör, meg nem szakadott. S életük ez a mérsékelt csodáknak, mikben mégis ős állandóság vágtat. Hun új legenda, mely zsarnoki néletük. Másolja ám el életét a gyöngy, fúrja magát elélten a göröngybe. Voltom se végem nem lehet enyhe szabály. Aki király sorsának a királya, mit bánom én, hogy Goethe hogy csinálja, hogy tempóz arany, s Petőfi hogy isten. Nekem beszédes költő példák némák, sem a betelt s kikerített poémák, sem a mutatványos fátum. Bennem a szándék sok százados szándék. Magyar bevárás, úrverte ajándék, s lelkem példázat, dacfajok úri dacok. Zsinatokat doboltam, hogyha tetszett, s parancsoltam élükre seregeknek hangos dózsát, s szaporaság. Százféle bajnok mássá sose váltam, ütőlegény, aki az ütést álltam, így állva, várva vagyok egészen. Vagyok egy ágban szabadulás, békjó, protestáló hit, s küldetéses vétó, eburafakó, ugocsa nonkorok. Voltam öreg grammás diákkorban. Égnek lendültem, százszor megbotoltam, külön jusson. Vénem is diák lehet. Kalapom szűröm szívem förgetegben. Nézik a vihart, hogy kibírja szebben, s visszapattog róluk jég, vád és szidat. Külön alkuja lehet a halállal, akit amikor milliókat vállal, nem bámított az élet sok új kapu. A tolakodó gráciát ellöktem, én nem bűvésznek, de mindennek jöttem. A minden kellett, s megillett a semmi sem. Én voltam úr, a vers csak cifra szolga. Hultommal hulni, ez a szolga dolga. Ha a nagy úr sírja, szolgákat követel.